Ez a Nemzeti Népegészségügyi Központ májusi pollen adatsora Nyíregyházára vetítve. Pirosan jelzik azokat az allergizáló növényeket, amelyek a legnagyobb mértékben szórják pollenjeiket. Ez szerint most a nyírre és közepes mértékben a tölgyre allergiások szenvednek leginkább. Csajbók Valéria tüdőgyógyász azt mondta műsorunkban, hogy a rövid tavasz miatt idén összecsúsztak az allergiás időszakok. Ahogy ugye az évszakok összeérnek, ezt tapasztaljuk, erre mindenki panaszkodik, hogy az a szép tavaszi idő eltűnik. A pollenek pedig meghatározott sorrendben jönnek az időjárásnak megfelelően a légkörbe. Ugye, hogy hirtelen tél után egyből nyárba esünk, a pollenek is nagy mennyiségben, dömpingben vannak jelen, ezért érezhetjük azt, hogy egymásba csúsznak ezek az allergiaszezonok. Tehát aki csak mondjuk februárban a barkára vagy a mogyoróra allergiás, az most sajnos már márciusban jönnek a koránvirágzó fák, tehát úgy összecsúszik az egész. Tehát hirtelen nagy számú allergiás beteggel találkozunk, ezért érezzük azt, hogy nehezebb vagy rosszabb, mint a tavalyi vagy a tavaly előtti. Most én május közepe van, most milyen pollenektől szenvednek az allergiások? Most a fák, a koránvirágzó, illetve középvirágzó fák, nyírfa, nyárfa, látom, most virágzik az akác, jönnek már a fűfélék is, fenyőfélék, citrusok, ezek most mind virítanak. A leggyorsabb módszer a bőrteszt az allergiát okozó pollen megállapítására. Nem csak arra érdemes figyelni, hogy milyen növényre allergiás a beteg, de arra is, hogy a nehéz időszakban milyen ételeket eszik. Nagyon érdekes és nagyon változatos ez az allergiás megbetegedés. Említettem az étel, illetve a bőrgyógyászati allergiákat. Azt tapasztaljuk, hogy ezek átmennek egymásba. Átfedés van. Az egész enyhe tünetektől a súlyos anafilaxiás sokkig bármi előfordulhat. És nem tudhatjuk, hogy melyik évben mi. Szeretnék itt kitérni a keresztreakcióra. Ugye, mert abban senki nem hal bele, hogy folyik az orra, meg tüsszög, meg eldugul, meg könnyezik. Viszont vannak ételallergiák, itt a legfontosabb a mogyoró, erről már hallottunk is, de ugyanolyan komoly ételallergiát csinál a zeller, a paradicsom. Ha azt tapasztaljuk, hogy főleg allergia szezonban, tehát beszélünk légúti allergiás betegekről, akik allergia szezonban bizonyos ételek elfogyasztása után torokzsibbadás, szájzsibbadás, kis tenyér, akkor arra figyelni kell. Tehát ebben az időszakban nem szabad ezeket az ételeket enni, mert ezeknek az ételeknek a genetikája, a pollen genetikájával, adott pollen genetikájával keresztreakciót ad. Ez interneten letölthető, mi is adunk minden betegnek, hogy melyik pollen milyen étellel ad keresztreakciót. És ebben az időszakban ezt kerülni kell. A legkomolyabb tünetekkel augusztus második felében kell számolni az allergiás betegeknek. Akkor van csúcson a parlagfű pollenje. A megkönnyebbülést az október vége hozhatja el, onnantól jelentősen csökken a levegőben az allergén pollenek száma.